Sziasztok gyerekek, én itt Orsi vagyok, aki még nem tudná, és elérkeztünk ahhoz a pillanathoz is, hogy én elkezdjek videózni, de hát elkezdtem is, ennyi. Na kezdjük is, nem mutatlak, kérdez felelek egy, lesz több rész is, de ez most csak az egy. Galsai Marcell, szereted a sajtot? Szeretem a sajtot, de csak a trapistát, meg a marci sajtból a natúrt. Niki kérdezi, hogy ki a legjobb barátnőd, vagy kik? Hát a legjobb barátnőm Niki te vagy, de ha ezt nem tudtad, akkor nem tudom, mit kell válaszoljak erre. Ati kérdezi, hogy mi a csatorna neve. Ati, a csatorna neve az én nevem, de majd kitalálok valami mást, de ez most így jött. Levi kérdezi, hogy mióta vidizek. Hát ennek van egy oka, hogy fogadásból vesztettem, és el kellett kezdenem videózni, és ennyi. Sziszi vágott egy ilyen fejet, egy meglepő, gondolom meglepő fejet akar, hogy én elkezdtem videózni. Kamilla kérdezi, hogy mikor mehetek át. Hát Kamilla, nem tudom. Most kicsit tanulok, de szoktunk találkozni a suliban, de nem tudom mikor jöhetsz át. De szerintem nyár elején csapok egy bulit, és akkor átjöhetsz, és kész. Hát kérdezték még azt, hogy Niki, hogy hányad vagy angolból. Nem tudom, hogy azt akartad elérni, hogy hányas vagy hogy hányashoz álltak le, de 3-asra. Mi a kedvenc színed? Fekete, fehér, narancssárga, ez a vérvöröses és sárga. Milyen állatot szeretnél még? Pikachu-t. Dehogy is Pikachu. Hát szeretnék kutyát, más nagyon nem, most van 2 kutyám, meg egy nyulam, de nekem ez bőven elég egyelőre. Bence kérdezi, hogy van-e valami hobbit? Van, foci, de most ez a rohadt tél miatt nem lehet focizni, mert hát tél és hó, és nem lehet vele focizni. Ami nem a téllel, hanem a labdával. Szabolcs, vagyis Szabi, Szupra Szabi, aki osztályból a kedvenc, majdnem a kedvenc videósom, mert az egész osztályban, aki videózik, az minden kedvencem. Ki a kedvenc magyar vidised és külföldi? Külföldi nincs, magyarból. Most kezdtem el Polla Channelt nézni, de eddig tetszik. Eddig Radis Peti, eddig izét néztem, Dancsótnak, de abból csak 1-2. Most jön az a kérdés Tamástól, vagyis Tomitól, hogy bírod-e Radics Petit? Nem. Egy dolog miatt. Káromkodik, és minden harmadik szava az, hogy kurva anyád vagy ének. Janó Kovács, a fiúk gyorsan futnak? Ezt tudom, miért kérdeztel, de nem vagyok fiú, és már amelyik gyorsan fut, mert az osztályomból és hát van pár példa, aki nem tud futni, és fiú. Vagyis én lánynak mondanám, de hagyjuk. Barnabás kérdezi, hogy milyen az életed. Hát, az életem jó is, meg rossz is, tanulás miatt ilyen közepes, de nem szeretek tanulni, de szerintem nagyon sok gyerek nem szeret. Na hát, ennyi is volt, ez rövid volt, de majd a következő remélem hosszabb lesz. Ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok, és hát ennyi volt ez a videó. Sziasztok!